Kötelező Miskolcon a szájmaszk vagy a száj elé kötött kendő a buszokon és a villamosokon ma reggeltől. Erről Veres Pál rendelkezett azután, hogy egyre több egészségügyi szakember javasolja a védőeszközök viselését. A szigorítás betartásában az a 120 ezer maszk is segít majd, amit az önkormányzat biztosít és a posta viszi ki a miskolciaknak. Amíg ezek a maszkok megérkeznek, addig kendővel vagy sállal is lehet helyettesíteni a védőeszközöket. A villamos a Tiszai pályaudvar végállomásig közlekedik. Az utasok majdnem mindegyike már szájmaszkkal utazott a villamosokon. Ma reggeltől ugyanis Miskolc polgármestere kötelezővé tette azok használatát a tömegközlekedési eszközökön. Nekem az a véleményem, hogy abszolút biztonságosabb lesz így a közlekedés, nem kapjuk el a vírusfertőzést, úgyhogy én maximálisan egyetértek a rendelettel. Nagyon helyesnek tartom, hogy villamoson, buszon mindenütt hordani kell a maszkot, mert védjük ne csak a magunkat, a fiatalokat, és védjék ők is saját magukat, meg minket is. Maszkban várakozó emberek a villamos és busz megállókban. Igaz, itt is előfordult, hogy valaki anélkül szállt fel a tömegközlekedési eszközre, de nem ez volt a jellemző. Miskolcon is kötelező lesz a maszk alkalmazása, valamint valamilyen más, a száját takaró ruhadarab, sál, esetleg kendő viselése a tömegközlekedési eszközökön. Jelentette be szerdai online fogadóóráján Miskolc polgármestere. Veres Pál azután rendelkezett erről, hogy egyre több egészségügyi szakember javasolja a védőeszközök viselését. A buszokon, villamosokon utazók számára kötelező védőeszközök viselésének célja a miskolciak egészségének megőrzése. A rendelkezést ennek érdekében hoztam meg. A szigorítás betartásában az önkormányzat által ingyenesen biztosított 120 ezer maszk is segít majd. Az önkormányzat dolgozói önkéntes munkában folyamatosan csomagolják ezeket a maszkokat. A védőfelszerelésekből minden miskolci család kettőt kap az elkövetkező hetekben. Amíg ezek a maszkok megérkeznek, addig kendővel vagy sállal is lehet helyettesíteni a védőeszközöket. Az ellenőrök egyelőre nem szankcionálják a maszk hiányát, de az MBK-hoz érkező negatív visszajelzések esetén a későbbiekben szigorodhatnak a szabályok.